Jó ez a flash, különösen akkor, hogyha együttesre bele lehet szúrni. Az a nagyon jó hír egyébként a mese vívásában, hogy a kezdetektől tényleg leszámítva az első néhány tust, nagyon jó támadásban is, és nagyon jó védésben is, és ezzel fűrész, és a végén nincs tus, mert már rájutám. Szóval az a nagyon jó, hogy az ellenfélnek egyszerűen elveszi az ötletet, hogy mit csinálhatok. Jól támad, és jól véd. Akkor most mit csináljak? Támadjak, védjek? Tehát úgy elbizonytalanítja a másikat. Nagyon elment. Ez a 9-3 jól néz ki. Óriási előny ez párbajtőrben. ...33 éves Szászemeser, beleférhet. 9-4 még mindig nagyon távol Szátótól. Most ő jön a flash-sel, 10-4. Annyira tökéletes távolságról indítja, annyira az első pillanatban eltalálja a másikat. Most nem. Megállította a mérkőzés vezető, ezt a találatot már nem adja meg. 10-4-ről folytatjuk a kis ápolási szünetet követve, még mindig a második harmad. Kivételmese, visszaszúrt, megint egy picit messziről indult Szátó. Minden bejön a magyar lánynak, és ezt olyan jó mondani. Hát alika nem itt lesz a végállomás Szátónak. Itt is rögtön az elsővel nem, a második még belefér, azzal eltalálja Szátót. Nagyon jó, 13-4. Megint az a tökéletes flash támadás. Annyira robbanékony, annyira gyors tud lenni ezekkel a flassekkel. Nagyon meglepi a másikat. 10 találat a különbség, és már csak egy kell ahhoz, hogy a legjobb 4 közé kerüljön, és éremért vívjon Szászemese. Jó messziről indította, de ebbe most minden belefért. Megvan a 15. is, és én azt gondolom, hogy ezzel a vívással, és ezzel az ággal, amivel tényleg szerencséje is van, de megérdemli ezt a szerencsét most már így a pályafutása vége felé, ezzel az ággal itt nagyon nyugodtan érmet lehet nyerni, nagyon nyugodtan az aranyéremért lehet majd vívni.